Hát sziasztok, üdvözlök mindenkit! Legutoljára, amikor ezt mondtam, akkor talán Kenyából jelentkeztem éppen a videoblog bejegyzéseimmel. Eltelt most már azért elég sok idő azóta, de úgy gondolom, hogy szeretném, hogyha a jövőben ez rendszeressé válna, és akár havonta kapnátok majd egy kis ízelítőt abból, hogy mi is történt velem az előző szezonban, illetve az előző hónapokban, versenyek, edzések, stb. Most ugye egy hónap múlva, 3 hét múlva, 3-4 hét múlva gyakorlatilag fedett pályás magyar bajnokság lesz itt a Szimacsarnokban, ahol remélem, hogy minél többen kilátogattok majd esetleg megnézni. Annyit szeretnék csak mondani ezzel kapcsolatban, hogy egy kicsi helyzetjelentést mutassak felétek. Először is nem tervezem a fedett pályás világbajnokságon az indulásomat. Több oka is van. Az egyik az, hogy nagyon erősek a kvalifikációs szintek, és úgy döntöttünk, hogy ha ne adj Isten még össze is jönne, amire nyilván volt azért reális esély, még a betegségem előtt, de nagyon rosszkor volt egy lázam, ami nagyon legyengített december 31-e környékén, és onnan nehéz volt visszatornáznom a formát egy-két hét alatt, és nagyon közel voltak már a versenyek, ugye most már javában tart a fedett pályás szezon, és én nem is indultam egyik versenyen sem, ahol a tavalyi évben elindultam. Nem érzem magam eléggé erősnek hozzá, hogy ezt a szintet teljesítsem, plusz még hogyha esetleg össze is jött volna a VB szint, úgy gondolom, hogy annyira erős lesz a mezőny, hogy annyira szűk lesz, 2 futás lesz, nem 3, hanem egy előfutam, meg egy elődöntő, vagy egy elődöntő és egy döntő, hogy lehet, hogy egy jó idővel kijutok a VB-re, de lehet, hogy ki is esek esetleg a selejtezőből, és akkor elment értékes 1-2 hónap arra, hogy a szabadtéri szezonomból. Úgyhogy most hétvégén lesz egy versenyem, 800 méterrel fogok kezdeni. Tulajdonképpen ez csak egy felmérés lesz, de hivatalos verseny. Rá egy hétre, tehát 2 hét múlva hétvégén pedig egy 1500 métert fogok futni. Tulajdonképpen mind a kettő egy felmérés, nem a magyar bajnokságon akarok először rajthoz állni, ez a fő célja, és hogy megnézzük, hogy állunk, merre tartunk. A magyar bajnokság pedig most nem tudom pontosan, de február, az meg talán 3 hét múlva, tehát ez meg február végén, 20-valahanyadikán, 23-24 körül. Ott fogok futni 800 métert is, ahol szeretném megvédeni a címemet. 1500-on is el fogok indulni, illetve majd 4x400-as váltófutásban is, úgyhogy nagyjából ezek a fedett pályás terveim.